Lássuk, hogyan teleportálhatunk egy filmben egyszerűbben, mint valaha. Látványos jelenetek kisköltségvetésű akciófilmekhez. Fiúk, lányok, itt Gaba VR. Azoknak, akik újak a csatornán, 360 fokos tartalomgyártással és fotózással foglalkozom, és különböző 360 fokos úti filmeket és oktató anyagokat publikálok itt YouTube-on. És hát úgy gondolom, hogy ezekben a különleges kamerákban rengeteg lehetőség van. Akár úgy is, hogyha a velük készült felvételeket a hagyományos filmes formátumokkal próbáljuk meg valahogyan kombinálni. Erről a témáról egyébként találhatsz több videót is a csatornámon, és ezúttal is valami ilyesmibe ugrunk bele. Szó szerint. A Cinecam.net egyik videóját nézve jutott eszembe, hogy kidolgozzak egy másik technikát a Hypervándor című film teleportálós effektjére. Sőt, eszembe jutott, hogy mi lenne, hogyha ezt a pásztázós effektet a kamera fizikai mozgatása nélkül érném el. Alapvetően ez egy egyszerű kameratrükk lenne, hogyha fix kameraállással statívról forgatták volna. Akkor elég lenne egy üres felvétel, vagy egy felvétel a színésszel a tér egyik pontján, végül pedig egy másikon. És mivel a kamera végig fixen állt, egyszerűen össze lehet vágni a dolgokat. De a Hypervándor ominózus jeleneteit nem fix kameraállással vették föl, hanem a kamerát folyamatosan mozgatták. És ahhoz, hogy az egyszerű stop motion technikát ilyen kameramozgásokkal kombinálhassuk, újra és újra minden felvételt pontosan ugyanúgy kell megismételni. Ha csak nem 360 fokos kamerával forgatunk. Pontosan, a teleportálós videót nézve épp ez jutott eszembe, hogy mindezt sokkal könnyebben és olcsóbban is meg lehetne csinálni egy 360-as kamerával. Normál esetben kéne egy kamera, egy objektív, egy statív, és legalább egyféle mozgásvezérelt fej. Persze a határ a csillagos ég, hogyha programozott zoomot és fókuszt szeretnénk, vagy netántán egy motoros slidert. Ahogy már mutattam, ez lényegében egyfajta stop motion trükk, csak éppen ugye mozgó kamerával. De hogyha 360 fokos kamerával forgatunk, akkor nincsen szükség rá, hogy a felvétel során azt mozgassuk, és így már is egyszerűbb a dolog. Most ezzel a jelenetsorral fogok dolgozni, mert talán itt a leglátványosabbak a távolságok és a kameramozgások. Magát a teleportálást minden esetben egy ugrással kötöm majd össze, de csak azért, mert a filmben és a Cinecam-os videóban is így csinálták. De ennek önmagában nincsen semmi jelentősége. A lényeg, hogy egy állványra helyezem a kamerát, fölveszem az üres teret, majd az akciójeleneteket. Először is fölszaladok a hídra és megcsinálom az első ugrást. Aztán lejövök és fölmászom egy közelebbi falra, majd ugrálok ott is párat. Végül átmegyek egy másik falrészre. Ahogy a másik oktató videóban is látszik, normál esetben ilyenkor nagyon fontos az időzítés. Mindig a megfelelő pillanatban kell ugrani, különben a kamera már máshol jár, és nem lehet szinkronba hozni a snitteket. De mivel most 360 fokos kamerával forgatok, a kamera fizikailag nem mozdul, így az időzítéssel se kell bajlódnom. Csak fölveszem az üres jeleneteket, az ugrásokat, majd jöhet az utómunka. Mindent megnyitok Premiere-ben, ahol utólag állítom majd be a kameramozgásokat. Az üres jelenet van legalul, majd a fölötte lévő sávra kerül az első akciójelenet. Először is megkeresem a snitt elejét, majd az ugrás felénél csinálok egy vágást. Aztán jöhet is a következő felvétel. Kiválasztom a legjobb verziót, majd szintén az ugrás közepén elvágom azt. De ezúttal a leérkezéstől kezdve lesz hasznos az anyag. És hát nem egy hosszú jelenet ez, mert már is ugrunk tovább. Szóval a következő ugrást is félbevágom, majd jöhet a harmadik helyszín, és az ottani ugrásokkal foglalkozom kicsit. Aztán ha lejátszom egyben az egészet, már látszik is, ahogy a jelenet különböző pontjain ugrálok. Finomíthatnék még az áttűnéseken is, de most csak nagyon egyszerűen oldom meg. A szereplő körül rajzolok egy maszkot, majd keyframe-ek segítségével automatizálom a szegély méretét és magát a maszk formáját is az ugrásokhoz igazítva. Minden jelenet elején és végén megcsinálom ezt az áttűnést. És ezzel van is egy egyszerű stop motion videónk, mint ahogy azt az elején is csináltam. Szóval eddig nem egy nagy ördöngőség, de most jön a varázslat.
Egy nested sequence-t hozok létre az egész eddigi anyagból, ami mostantól úgy fog viselkedni, mintha egyetlen szimpla videó lenne. Erre alkalmazom a GoPro Reframe plugint, és a panoráma videó egy csapásra egy 360 fokos videóvá változik, amiben körül tudok nézni. És persze keyframe-ek segítségével automatizálhatom is a virtuális kamera mozgást. Kezdjük is itt a hídnál. Belezoomolok és kezdem is a svenkelést az óramutató járásával ellentétes irányban. Azáltal, hogy minden eddig szerkesztett dolog egyetlen videóként viselkedik, azonnal láthatjuk is a teleportálás effektet a 360 fokos térben. És beállítom azt a pontot, ahova szeretnék megérkezni a kamerával. Tulajdonképpen ezek a kameramozgások jöttek volna létre akkor is, hogyha hagyományos módszerrel kameramozgás vezérlő eszközökkel forgattam volna. De most ahelyett, hogy ezek a mozgások már bele lennének égetve a filmbe, mindent utólag állíthatok be. Megnézem, hogy jó-e a sebesség, és már megyek is tovább a következő vágási pontra. Az eredeti filmben még puskalövések is vannak, úgyhogy gyorsan akár ezt is megcsinálhatjuk. Ez most csak egy kis bemutató anyag, szóval nem viszem túlzásba. Egy egyszerű zöld hátteres robbanás effektet használok majd mindenhol. Duplán rákattintok a nested sequence-re, és már is látom a nyersanyagokat, ahogy összeraktam az egész jelenetsort. Ide illesztem be a kiválasztott robbanást. Az Ultra Key eszközzel eltüntetem a zöld színt, majd átméretezem és a helyére illesztem az effektet. Végül pedig beállítom, hogy jókor robbanjon. Hogyha visszatérek a másik szerkesztőablakba, már is a 360 fokos térben látom az egészet. Remélem tetszik ez a trükk és kipróbálod majd, mert hát azt gondolom, hogy valóban ez a legolcsóbb és legegyszerűbb módja, hogy létrehozzuk ezt a teleportálós effektet, vagy bármilyen mozgásvezérlős jelenetet rögzítsünk. Szóval, ha tetszett ez a kis videó, nyomj egy lájkot, és további 360 fokos tartalmakért és oktatóanyagokért iratkozz fel a csatornámra. Találkozunk legközelebb!